Rózsaszín neonfényben plastik végtagok. Az alternatív üzletelés gyönyöreiről szeretnénk dalolászni a Műkezes Fűszeres című slágerben. Rózsaszín neonfényben plastik végtagok célgyérként díszelegnek, 10-kor nyithatok. Kívül szatócsbolt, de belül mészárszék. Fáradjon bejebb, széles a választék. Itt a pszichiátrián nem zaklathat adó ellenőr. Bár az AMTS nagyon ritkán az életemre tör. Kívül szatócsbolt, de belül mészárszék. Fáradjon bejebb, széles a választék. Az ajtó csilingel, hátára vágódik, kezében kilincsel. Futószallag szállít, szédültet hátulra. Kornél a béna, veri őt ájultra. Lépette bolond, hisz még van annyi eszed. Távnak jössz te is, vagy csak társai leszed. Meghagytam, leglégyen alternatíva. Kannibálkodsz te is, vagy mész a fasimba. Kezeltek szervei, omlanak padlóra. Elől a vevő épp papírt vált apróra. Ütött, kopott, automata, szendvicseket rejt. Tüllett szemű, félkegyelmű, csalás nem is sejt. Sült húsok illatára gyűlik már a nép. Fáradjon bejebb, széles a választék. Sült húsok illatára gyűlik már a nép. Fáradjon bejebb,